és akkor rögtön élesbe válaszol, az az igazi, nem? Amikor az igazi reakciót látszom, nem a hamis. Ez igaz. Teljesen igaz. Jó. Orbán Viktornak volt azt hiszem a szokása, hogy előre kikérte a kérdéseket, és akkor fölkészült belőle. De nem rossz, annak is van egy hangulata. Hát azért ott tétje van, hogy mit mond. Mindig mindenhol tétje van, itt is, most is. Ebben is van. Az legyen. Jól van, oké. Tehát ez a 7 perc volt online magazin VIP aktuális rovata. Ez egy teljesen új rovatunk, amiben közeli személyiségeket kérdezünk mindennapi témákra kapcsolatban. Ugye a mai vendégünk te vagy, ezért próbáltuk úgy a témákat, hogy kicsit húsba vágók legyenek. Elsőként az lenne a kérdésem, hogy a való világban 24 órán keresztül kamerák figyeltek. Ez nem volt frusztráló? Úgy értem, hogy beszélgetni, enni kamerák előtt az nem probléma. De hát azért vannak szükségletei és az embernek. Ezt hogy lehetett megszokni? Az igazság, hogy aki már egy ilyen buliba részt akar venni, az valamilyen szinten exhibicionista. Földön is viszketegsége van. Minden. Valaki tagadja, valaki bevallja, de aki más mond, az hazudik. És az ilyen embereket bizony nagyon sok esetben zavarja az, amikor el kell menni WC-re. Legfőképpen a nagy WC-re. És ahhoz egy teljesen más agyi átállás kell, hogy az ember ott azt le tudja küzdeni, mert van, aki például 3 napig nem tudott WC-zni, nagy WC-zni. Volt ilyen ott a világban, nem is egy ember. És bizony ez egy elég kellemetlen dolog, mert az megalapozza az ember ott létét, hangulatát, szeretését, mindenit. És volt olyan is, aki különböző segédtablettákat vett be, annak érdekében, hogy ez működjék. És hát ott már meg is dőlt a dolog, hogy ki igazából exhibicionista, és ki csak hamis exhibicionista, mert aki tényleg az a kamerák, akkor azt az embert azt sem zavarja, hogyha a WC-ben kamerák vannak. De persze ez olyan dolog volt, hogy azt mindenki tudta, hogy a WC-ben a kamerák azok sohasem kerülnek adásban, semmilyen formában sem, hanem kifejezetten kimondottan biztonsági okokból voltak felszerelve, hogyha esetleg valaki rosszul van, vagy esetleg hányás van, és akkor szigorúan biztonsági okokból. Azt én nem is nagyon figyelték véleményem szerint a szerkesztőségben, hogy ki mikor egy WC-re. Sokkal fontosabb dolgokkal voltak ott a szerkesztők is elfoglalva. Persze, ha valami kivívó, fölnagadó esemény történik a WC-ben, hát akkor igen. Persze, ez abszolút nyilvánvaló, csak azért belegondolok abban, hogy sokan, amikor külföldre utaznak, még oda is viszik a tablettákat. És hát azért gondoltuk, hogy azért egy ilyen helyzet az egy annál is rosszabb, mint egy idegen helyen. Igen, tablettákat, semmi tablettát nem lehetett bevinni, tehát külön engedélyek kellettek ahhoz, előzetes megbeszélések a riport szobában, hogy valaki kaphasson egyáltalán olyan tablettákat, fogalmam sincs mi a nevük. Tehát nem úgy mentünk, csak becsengedünk és akkor kérünk egyet, hanem azt megelőzően mondom, komoly kérdéseket kellett ott kieszközölni. Ez teljesen természetesen nyilvánvaló, tehát ez egyértelmű, hogy vannak emberek, akik ilyen kell. Nekem is biztos kellett volna. Meg az is a helyzet, hogy azért én ezt is úgy fogtam föl, tehát én mindent úgy fogtam föl, hogy ott akármi történik, akármit látunk, akármit hallunk, akármit érzünk, akármit tesznek velünk, akarva vagy akaratlanul, az mind a játéknak a része. Még az is, hogy ki hogyan kezeli, ki hogyan küzdi le azt a frusztrációját, hogy megoldja a problémáit a WC-n. Te erre felkészültél otthon, tehát készítetted magad, vagy ez benne van? Igen, én erre komoly fölkészülést, időt, energiát és különböző gondolati gyakorlatokat fordítottam, igen. Tehát amikor elhatároztad, hogy te jelentkezel a való világba, gondolom győzni mentél oda, mint mindenki más, akkor szisztematikusan felkészültél rá, tehát te tisztában voltál vele, hogy ilyen és ilyen helyzetekben kell majd helytállnod, mondjuk rengeteg emberrel együtt lakni, megosztani viszonylag kis helyen, WC-re menni, mások előtt, kamera előtt, sőt egy ország előtt, emiatt esetleg megfürdeni, levetközni, de erre akkor azért felkészítetted magad, hogy ezt már pedig te megoldod, megcsinálod. Igen, maximálisan, pontosan így, ahogy mondod. Az első fölkészülési lépcsőfok állomás az volt, hogy aki egy ilyen üzenetben részt vesz, annak teljes mértékben le kell vetkőznie önmagát, és nyitott könyvé kell vágnia a kamerák előtt. Mert aki nem így tesz, annak nincs esélye, nem hogy megnyerni ezt a játékot, hanem egyáltalán bent maradni. Viszont a kitárulkozást azt olyan szinten kellett tenni, hogy az ember rugalmassá váljék.
és tudjon alkalmazkodni bármilyen szituációhoz. Tehát nagyon nyitottnak kellett ott lenni. Valahogy meg kellett tanulni embereknek, meg kellett volna tanulni ezt a nyitottságot, és nem pedig a bezártságot, mert az gátolja, szűkíti azokat a szórakoztatási lehetőségeket, amelyeken a néző szórakozik, nevet. És ez nem jó. Tehát te arra készítetted magad fel, hogy szórakoztasd a nézőt is? Arra is. Meg azért hozzátartozik az is, hogy az azt megelőző 30 év, amit én leéltem, az egy jó nagy adag tapasztalatot hozott nekem, és mindazokat a tapasztalatokat ott koncentráltam. Tehát ez egy nagyon tökéletes helyszín volt számomra a villa, mert ott tudtam kamatoztatni azokat a tudásokat, amelyeket úgy magamra szedtem az évek alatt. Különböző embertípusokat tanulmányoztam, párkapcsolati viszonyokat, lehetőségeket tanulmányoztam. Akkor nagyon szeretem a humort, szeretek nevetni, ugyanakkor nevettetni is, és ott minden lehetőséget ki lehetett maximálisan aknázni, minden az ember rendelkezésére állt, lehetőségek több elege volt ott, csak egész egyszerűen meg kellett látni, föl kellett a földről csitegetni, össze kellett szedni. A világnak minden pontja rejtett magában olyan lehetőséget, amit marha nagyon frankó módon ki lehetett aknázni, vesézni, ami nagyon jól sült el, nagyon sok esetben. Hogy tudtad visszafogni magad konfliktus helyzetekben? Mert ott egyszer-kétszer elpattantak úgy másoknál. Te hogy tudtad visszafogni magad, hiszen ha jól gondolom, akkor szinte minden nap volt egy konfliktus helyzeted. Hát az a helyzet, hogy megint csak azt kell, hogy mondjam, hogy ezt a bulit csak az képes megnyerni, illetve bent maradni, aki majdnem, hogy tökéletesen tisztában van önmagával, és tökéletesen ismeri önmagát. Tehát ha valakinek ez nincs meg, annak semmi esélye. Viszont ha már valaki ismeri magát, akkor tökéletesen tudja kezelni a konfliktus helyzeteit is. Én úgy érzem, hogy ha nem is tökéletesen, de elég jó viszonyban vagyok magammal, elég jól ismerem magamat, és tökéletesen tudom azt, hogy amikor konfliktus helyzet van, akkor ezt egy fél másodperc alatt vissza lehet focizni arra a félre, aki a konfliktus generálja. Tehát magyarul, hogyha belém kötnek, akkor én azt egy nagyon ügyes, frappás, hihetetlen módon egyszerű mozdulattal meg tudom fordítani, és más úgy néz ki az egész, hogy aki belém kötött, ő fog rosszul kijönni, jól nem is jöhet ki adott esetben a világon. És ez egy baromi szórakoztató dolog a számomra, és úgy gondoltam, hogy aki ezt látja, az is szórakozik rajta. Szóval téged szórakoztattak a konfliktus helyzetek? Igen, és nagyon sok esetben szándékosan generált olyan konfliktusokat, amelyekből tudtam, hogy majd a másik fél úgysem fog tudni kijönni, és egy jót röhög rajta mindenki. Sosem voltál igazán úgy, hogy felbosszantottak? Vagy csak jól álcáztad? De igazából ott bent a villában engem senki sem tudott fölbosszantani, még akartak volna, sem tudtak volna, mert azok az emberek engem nem ismertek, fogalmuk sem volt, hogy honnan jöttem, fogalmuk sem volt, hogy ki az a magyarához. Tehát gyakorlatilag senki és semmi nem tudott volna semmit, és egyáltalán tényleg az utcáról mentem be. Átellenbe a társaimmal, akik ismertek mindent és mindenkit. Olyan kapcsolati összefonódásokat véltem felfedezni, hogy az állam leesett nagyon sokszor, amikor kiderült, hogy ez ismeri annak a táncos valakiét, akkor ezek meg ezek egy tánciskolába jártak, ezek meg ezek egy szórakozó helyen a VIP-ben ültek, és akkor ott kiderült, hogy ott nagyon sok ember valamilyen módon már bizony kapcsolatban állt a médiával, vagy a televíziózással, vagy ismert emberekkel, médiaszemélyiségekkel. Én pedig nem ismertem senkit. És ezért én egy olyan, hogy mondjam, támadhatatlan felület voltam, akivel nem tudtak mit kezdeni, mert nem tudtak hova nyúlni. Hát most mihez nyúltak volna? Ez volt az erőssége ezek szerint? Nem tudom, hogy erőssége, viszont mindenképpen hasznos. Nagyon hasznos, mert a játék tisztasága miatt ez egy nagyon fontos dolog volt, hogy valaki, szokták ezt a szót mondani, hogy fedhetetlen, talán ide illik ez a szó, tehát tényleg gyakorlatilag azok tudnak jól szerepelni egy ilyen üzemben, akik tényleg az utcáról mennek be, és semmiféle média életük nincsen. Elméletileg úgy tudom, hogy nem volt semmi külső információ, tehát semmi információt nem kaptatok a külvilágról, nem tudtátok, hogy kinek milyen népszerűsége, hogy álltok az emberek szemében. Te valahol kezdted érezni azt, hogy van esélyed megnyerni? Vagy hol volt az a pont, ahol már azt mondod, hogy igen, van esélyem? Igen, akkor előről válaszolom meg. Tényleg hermetikusan el voltunk zárva, és tényleg az eltereltünk az egy
nagyon jó kis műhely, ilyen szempontból baromi jól elszigeteltek minket. A külvilágtól, profi módon, és ez így volt rendjén. Mert hogyha bármilyen kiszivárogtatás is lett volna, vagy bármilyen csöpögtetés is lett volna, akár milyen szinten, hogy most ki hogyan áll, vagy bármi ilyesmi, akkor én lettem volna az első, aki feláll, és azt mondja, hogy köszönöm szépen, ebből nem kérek. Mert én mindvégig a játék tisztaságát tartottam szem előtt, olyan szinten, hogy amikor oda bementem, határozottan kikötöttem a szerkesztőknek, hogy hozzám vendég ne is jöjjön. Levelet kapni nem akarok, csak ha haláleset van, akkor értesítsenek, de akkor is jól megalapozottan és meggondoltam. Semmiféle külső dologra nem volt szükségem, és bevallom őszintén zavart, amikor átjáróház alakult ki a villában. Jöttek a barátnők, jöttek a szülők, jöttek a vendégek, hát nem tudom, hogy miért volt szükség, persze értem, hogy miért volt szükség, de engem ez nagyon zavart, mert mindig fölborították azt a kis világot, amit már addigra én nagyon nehéz munkával fölépítettem, és dolgoztam a vendégek után, úgyhogy ez nagyon nem tetszett. És hol kezdted úgy érezni, hogy megélheted? Vagy egyáltalán érezted így, vagy az utolsó percig rezgett a rész? Amikor talán a finálé előtti hét, az utolsó hét, talán ott kezdtem el érezni azt, hogy ebből lett valami. De lehet, hogy 2 hétre is visszamentünk, tehát lehet, hogy a vége előtt 2 hét, és az elég zavaros is volt a számomra. Jobb lett volna nem gondolkodnom ezeken a dolgokon, hogy ki nyerhet, nyerhetek-e, hanyadik leszek. Bölcsebb lett volna nem gondolkodni, de bizony 2 héttel a vége előtt nekiálltam ezeken gondolkodni, és az látszott is szerintem a szereplésemben, ami nem volt jó. Visszanézted magad, amikor kijöttél? Igen, mert amikor a könyvemet megírtam, akkor minden részt nekem meg kellett nézni. Persze nem azért, mert nem emlékeztem mindenre, most is emlékszem minden percre, hanem azért, mert úgy írtam a könyvet, hogy szisztematikusan hallgattam az első naptól, a beszavazó sortól az utolsó. És akkor minden adást végignéztem. Akkor még fent voltak az összefoglalók. Kritikus szemmel nézed magad a tévében? Vagy egy újságban egy képet, vagy bármilyen megjelenést, ahol ott vagy és születik róla valami médiahír, kritikus szemmel nézed azt, hogy úristen, hogy néztem ki, Jézusom, nem ezt a dolgot kellett volna felvenni, vagy nem? Egyáltalán nem. Ez egy nagyon érdekes dolog, mert az élet más területein nagyon kritikus vagyok magammal szemben is, ha magamat látom akkor is, meg másokkal szemben is. Viszont amikor egy újságban vagy televízióban nézem vissza magam, akkor egyáltalán nem, sőt, akkor egy olyan érdekes szemszögből nézem ezt az egészet, ami pedig arról szól, hogy mindig megvizsgálom a adott riportot készítő újságírónak a kreativitását. Hogy ő azt hogyan oldotta meg, hogyan kreálta azt a cikket, milyen fényképet tett oda, és az ő szemszögét próbálom elemezni, és elég jó dolgokat, eddig jól csinálták, jól végzik a munkájukat. Én nagyon szeretem az újságírói kreativitást, mindig rájuk bízom, mert nem akarom elvenni az ő kenyerüket idézőjelbe, ők ezt tanulták, ehhez értenek, és amiatt fölhívnak egy cikk miatt, és akkor mindig kérik, hogy hova küldjék el, mert szoktam rendszeresen mondani, hogy sehova. Írja meg, mindig annyit szoktam kérni, hogy egy pici igazság, hogyha lehet, akkor maradjon benne, tudjuk, hogy az ő fantáziájára bízom. És általában valahol megírják, hitelesen, szépen, persze azért az ő egyéniségüket is belerakva, ami ettől szép. Ezt hívják bulvárnak, amit nagyon szeretek. Amikor kijöttél ugye a világból, akkor egyrészt nyertél egy autót, és egy lakást vagy. Igen. Most utóbbiakban azt olvastam az újságban, hogy 4-szer is megbüntettek ugyanazok a rendőrök. Volt egy irányjelző használat elmulasztás, egy biztonságjog, egy pici sebességtúllépés, és hogy nem álltál meg és dobtál rá. Tehát nyilvánvalóan ezek nem olyan vészes bűnök, amik miatt tényleg téged piszkálni kéne. Úgy érzed, hogy pikkelnek rá? Ugyanazok a rendőrök voltak, vagy mindig más rendőrök? Vagy nem emlékszel el? De tökéletesen emlékszem, 3-szor ugyanazok a rendőrök voltak, és az utolsó esetben pedig más rendőrök, de mindegyik érintett területén történt. Ebből 2 helyszín ugyanaz volt, a harmadik körülbelül 100 méterrel volt odébb, a negyedik pedig azt hiszem egy kilométerrel odébb, de az is érintett területén. És ezt elég furcsának tartottam, ezt az egész dolgot, ugyanis a második alkalom az úgy történt, hogy sajnos betöltek hozzám, és én épp Pesten tartózkodtam, édesapámmal telefonált, hogy menjek haza, mert elvittek ezt, azt. És akkor már este volt, beültem az autóba, és elindultam haza, nagyon idegesen. És az volt a második alkalom, hogy engem megállítottak, és mondtam a rendőr uraknak, ez volt a biztonsági öves eset,
a rendőrhölgynek, mert ott egy hölgy volt, hogy hát adja oda a csekket, ki fogom fizetni, mert valóban nem volt a biztonsági óra bekapcsolva, csak hadd menjek, mert engem mosra voltak ki, és szeretnék hazamenni. És az volt a válasz rá, hogy igen, tudjuk. És ennek ellenére megállította. Ismerik a rendszámodat? Tehát az autót megismerik, hogy ott a leghosszabb? Tökéletesen ismerik az autót. Régebben még nem volt ilyen viszonyunk az érdi rendőrökkel. Nem tudom, hogy ez miért változott meg. Valami biztos, hogy van, de a lényeg az, hogy én szerettem volna, akkor már nagyon siettem haza, és akkor csak azért is még kinyitották a csomagtartót, leellenőrizni ezt-azt, a láthatósági mellét, akkor a orvosi csomagot. Szóval húzták az időt. Húzták az időt, és bizony én sem voltam akkor türelmes, és átmentem tegező viszonyba az egyenlás állományokkal szemben, pedig hát nem tudom, hogy ez tilos vagy sem, viszont semmiféleképpen sem bölcs dolog. És akkor abból lett ott egy kb. 40-45 perces föltartás, egy biztonsági önyére. Aztán utána tovább mentem, másnap a csekket befizettem, aztán jött a harmadik, ugyanúgy a csekket befizettem, minden négy alkalommal rögtön másnap, ha csak a péntekre esett, másnap a csekkeket rendeztem, minden védségemet itt a stoplámpában, az irányjelző biztonsági, ezeket mind elismertem, csak valahogy belegondoltam, hogy nincsenek ennél fontosabb problémák. Én mondtam is, az a papír, amit ott kitölt, az az idő, amit ott elrahol ő tőlem, meg én tőlem is, akkor az, hogy nekem be kell venni a kapitánysággal, az, hogy fölvesznek egy jegyzőkönyvet, a tinta, a papírok, fizetni a gépelődőt, a villanyszámlát, tehát többe kerül leves, mint a hús, és ha megnézzük az alaptörténetet, hogy miről is szól, tehát mire pazarolunk el ennyi időt, energiát, ilyen dolgokra, hogy irányjelző, akkor stoptáblába belemúl az ember, akkor rájövünk arra, hogy itt iszonyatos pénzek mennek el a fölöslegre, a semmire. Én utána jártam, hogy egy ember, aki bemegy a börtönbe, azt hiszem, hogy 5 vagy 6 ezer forintba kerül az elszállásolása egy napra. És akkor ilyen dolgok leültetnek az embereket 10 napra, 12 napra. Erre nincs szükség, fölösleges. Te azt mondtad, hogy ugyan kifizetted az összes büntetést, ami közlekedési vétségért kaptál, de megbüntettek amiatt is, hogy ellenszerűtél. Igen. Erre is jött egy büntetést, amit viszont nem vagy hajlandó kifizetni. Azt mondtad, hogy inkább elvődöd. Igen, ez nem büntetés jött ki, hanem egy idézés május 3-ára, délelőttre 100 halombattai, azt hiszem rendőrkapitányság. Ez is érdekes dolog, nem értem, hogy miért baktára kell menni, amikor érden történt minden, de biztos ki fog derülni. Szóval el fog menni erre az idézésre, meghallgatásra, és az állt ebben a levélben, hogy igazoltatás ellenszegülése, vagy valami ilyesmi, pontosan nem is tudom a szakifejezés. Miért nyilvánult meg az ellenszegülés? Mit mondtál akkor, hogy miért téged, miért ezzel töltik az időt, meg erre költik a pénzt? Ez volt az ellenszegülés? Mondtam ilyeneket, de hogy pontosan mi volt, azt nem tudom, mert abban az idézésben sajnos nem volt benne, hogy melyik igazoltatásról van szó. Tehát lehet, hogy ez még arról szól, amikor siettél haza, mert betörtek. Nem tudom, lehet. Elképzelhető, ki fog ez is derülni, ezt sem értem, hogy miért nem írták vele, hogy most itt konkrétan miről, mert mind a 4 igazoltatás alkalmával, tehát egyik igazoltatás alkalmával sem mondták nekem, hogy engem ellenszegülésért föl fognak jelenteni. Erről nem volt szó, ez nem hangzott el. Csak a csekkeket kaptam meg. Gondoltál rá, hogy ügyvéddel megy? Én tegnap említettem ezt az ügyet az ügyvédemnek, és ő mondta, hogy ha gondolom, akkor nagyon szívesen velem tart. De még nem döntöttem el, hogy belemegyek-e vagy sem. Ezt még nem tudom. De beszéltünk már róla, és a dolog lényeg az, hogy ha ezzel kapcsolatban is ki fognak szabni büntetést, nem tudom, hogy az ügyvédem azt mondta, hogy kb. 50 és 100 000 forint között szokott lenni az ilyen büntetések összege, mert általában a pénzről van szó, hogyha ez bekövetkezik, akkor már csak azért sem fogom kifizetni, hanem inkább leülöm, és akkor a büntetésemet, a pénzbüntetésemet arra fogom váltani, már csak azért is. Azt tudod, hogy körülbelül milyen hosszú lenne ez a börtönbüntetés? Hát szerintem egy 10 nap. Hát ez nem egy rájáró volt börtön, tehát Stollandrás tudna mesélni róla, hogy milyen. Gondolom, hogy ez nem az a kategória lesz, de oké, a villában kibírtad a bezártságot, de hát ez egy luxus börtön volt, úgymond. Ez nem luxus börtön, de biztos, hogy benne, hogy ezt te kibírod. Tehát nincsenek olyan érzéseid, hogy talán mégis jobb lenne kifizetni? Gondolkodtam ezen, nem mélyen, meg azért annyira nem eleztem még át ezeket a kérdéseket, gondolkodtam rajta, és arra következtetésre jutottam, hogy csak azért se.
Igen, meg a másik az, hogy azért abban reménykedem, hogy ezeket a jellegű kihágásokat, az ilyen elkövetéseket nem olyan helyekre teszik, ahová a komoly, nehéz bűnözőket, hanem valahol máshová. Nyilván nem fogják az embert összetenni egy sorozatgyilkossal, mert nem tudom, hogy ez mi a menete ennek az ilyen elhelyezéseknek, de abba bízok, hogy azért ez nem így lesz. De mindenféleképpen az ügyvédem azt javasolta, hogy ha például kiszabadnak 10 napot, akkor fizessen ki az egészet, és legfeljebb 2 napot, viszont legyen benne. Már csak azért is. És mindenféleképpen szeretnénk erre sort keríteni, már csak azért is, hogy fölhívjon a figyelmet arra, hogy iszonyatos pénzek mennek el a fölöslegre, a papírokra, a nyomdára, a tintára, a titkárnőre, mindenre. Teljesen nem jó. Más országokban ezeket a dolgokat nem így kezelik. Magyarországon nagyon rossz ezekre a területekre kiterjedő jogrendszer. Ez így nem jó, és sajnos hosszú ideje van így, és ahelyett, hogy más jellegű megoldásokban gondolkodnának azok, akiknek ez a dolguk, ahelyett inkább még erősebb szigorításokat vezetnek be egy olyan országban, ahol az embereknek a legkevésbé el van pénzük. És nagyon rossz látni azt, hogy amikor közeleg egy ünnep, vagy esetleg nincs a kasszában elegendő zseton, akkor azt úgy oldja meg ez a rendszer, hogy kiállítja a rendőreit az utcára, és akkor elkezdődik a kaszálás. És akkor ebből irgalmatlan mennyiségű pénzek folynak be, ez nem jó. Az mondjuk minden esetben furcsa, hogy ha be is vonultál a villába, ha be is vonulsz most meg esetleg a börtön, hogy a mobiltelefonodat nem viheted magaddal. Amúgy mindig nálad van oldalon. Hány mobilod van tényleg? Egy telefonom van, telefonszámom az körülbelül, egy 13 éve változatlan. Tehát amióta kijöttél a villából, azóta nem volt szükséged arra, hogy megváltoztasd a telefonszámot? Nem is lett volna. Én amikor bementem oda, ott leadtam a telefonomat, kikapcsolva, és amikor kijöttem, akkor pedig bekapcsoltam, és azóta használom. Sok hívásod van? Több hívásod van azóta, amióta híres lettél? Igen. Újságírói hívások, különböző találkozókra. Idegenek nem jönnek el? Van, hogy fölhívnak idegenek éjszaka, hogy menjek bulizni, meg hogy éppen kivel fekszem, meg hát, hogy éppen hol vagyok, meg hogy van barátnőm. Ilyenek vannak. De hát ezek nem zavarnak, mert tudom azt, hogy ezek egyszeri, legfeljebb kétszeri hívások, utána úgyis megmondják, aztán alá marad. Semmi értelme ilyen hívásokért, esetleg 2-3 ilyen hívásért lecserélni egy jól működő telefonszámot. Meg a másik az, hogy az én telefonszámom nem titkos. Hogyha valaki szeretne beszélni, könnyűszerrel ki tudja deríteni, nem titkos, fel lehet engem hívni, és lehet velem beszélni. Hát most soha nem szimpatizáltam azt a dolgot, hogy valaki meglát egy számot, és akkor nem veszi föl, vagy hogyha rejtett számról hívják, akkor nem veszi föl. Hát azért van a telefon fölvenni. Mindenkinek, hogyha a legfeljebb nem tetszik az előadásmód, vagy az, amit ott hallok, akkor leteszem, mert azért van ott a piros lomb, hogy megnyomjuk, aztán kész. Arról hallottál, hogy elsősorban a közösségi hálózatok megszállottait fenyegeti egy no-mobile-fóbia, tehát nomofóbia nevű betegség, ami azt jelenti, hogy retteg a mobiltelefon elvesztésétől, tehát a mobil kapcsolat hiányától, hogy félel tulajdonképpen. Te hogy lennél meg mobiltelefon nélkül? El tudod képzelni az életed anélkül, hogy lenne a mobiltelefonod? Az igazság, hogy... Szereted a mobilodat? Én nagyon szeretem, mindig tisztogatom, minden este letisztítva a helyére teszem. Csak telefonálásra használod, vagy másra is? Tehát úgy értem, hogy fényképezés, zenehallgatás, Facebook, stb. Én csak telefonálásra használom, ezért van nekem egy viszonylag régi készülékem, azt hiszem, hogy 5 éves a készülék, nem építőképernyős, hanem nyomógombos, mert én azt szeretem az újranyomat gyűjtés miatt, ugye, mert ez nem újranyomatgyűjtő, viszont a építőképernyősek nagyon szépek, csak az ember megfogja, akkor már rögtön újranyomatos, és én szeretem, hogy mindig tiszta, és ez sokkal könnyebb tisztán tartani. Igen, van egy speciális törlőkendő, és akkor azzal szoktam mindig letisztítani a telefonomat. De én csak telefonálásra használom, nekem teljesen fölösleges, hogy olyan funkciók legyenek benne, amelyektől már az ember megzavarodik, és azt sem tudja, hogy éppen mikor, mit csinál, meg hol találja, hol áll a feje. Ezekre nincs szükség. De ha elveszítenéd, akkor ha mondjuk megszűnne a mobiltelefon, és mostantól úgy élnénk, mint a
80-as évek elején mondjuk, amikor még vezetékes telefonok voltak, és amikor az ember éppen a villamoson ült, akkor nem lehetett őt elérni, hogy tudnád kezelni? Tehát nem okozna ez neked egy stressz? Mert igazság szerint Nagy-Britanniában 66%-a az embereknek azt mondja, hogy ő szorong a mobiltelefon elvesztésétől. Igen, ez egy központi globális, hát nem tudom, hogy problémának lehet nevezni, mert egyik oldalon probléma, másik oldalon pedig kényelem. Én azt mondom, hogy az én telefonszámaim, amik a telefonomban vannak, azok két példányban vannak lementve, elmentve, különböző hordozókon, biztonsági okokból. Tehát elvesztem a telefonom, semmi gond, az amik és ott vannak a telefonszámok, csak telefonszámok vannak. A telefonszámok elvesztésétől félnie, nem attól, hogy nem tudnak téged elérni. Igen, de ez azért van, mert sajnos kialakult egy olyan rendszer itt a világban, hogy embereket telefonon lehet csak elérni. Tehát, hogyha oda megyünk valakinek a lakására, akkor csöngő az, mint olyan, már megszűnt létezni, meg előtt, hogy valakinek a lakása előtt áll egy autó, akkor már hajlamos a szomszéd kihívni a rendőrséget. Sajnos ilyen állapotok vannak, és nem lehet csak úgy oda menni emberekhez, hogy szia, megjöttem, ha csak nem jelentkezel be telefonon. Szerinted hány percet vagy órát telefonálsz egy nap? Én saját magamtól telefonálni nem nagyon szoktam. A páromat szoktam fölhívni, hogy szia, 5 perc múlva nálad vagyok, aztán körülbelül voltam a vonalat. Én úgy érzem, úgy gondolom, hogy a telefonálás arra való, hogy konkrét időpontokat, fix dolgokat gyorsan közöljünk, aztán utána ennyi. Az ilyen tracspartinokat én nem szeretem, de hogyha engem fölhívnak és valaki beszélgetni óhajt veled, akkor nem szoktam letenni, hanem akkor beszélgetnek vele, épp ráérek. De én önmagamtól nem nagyon szoktam telefonálni. És mennyit internetezel? Mostanában elég keveset. Érted, csak fölmegyek, megnézem rólam szóló híreket, esetleg egy-egy dolgot fölteszek a közösségi oldalra, amit kifejezetten nem szeretek, csak használom, mert kell. Aztán úgy különösebben ennyi. Meg esetleg megnézem a időképre vezető oldalakat, aztán szeretem, és akkor megnézem, hogy most a kocsimat lemoshatom el a következő napokra, vagy nem moshatom le. Lesz és nem lesz, elég jó. De ha lemosod, úgyis esik. Nem, ez az oldal elég pontosan megmondja, tehát abban még nem nagyon csalódtam, és éjszaka is sokszor rámegyek, és akkor megnézem, hány fok van itt, hány fok van otthon. Éjszaka? Tehát ezek szerint sokat vagy ébren éjszaka? Igen, én egy eléggé ilyen valójúgus vagyok. Hánykor szoktál lefeküdni? 2 óra körül. És mikor kelsz? 9-10. Néha 11, de az nagyon luxus már. 9-kor már ráfeküdtem. Hát, mert a gyerekeknél ez megváltozik.